Na, sziasztok, srácok! Egy nagyon megható történetet fogunk elmondani Danival, akinek a... Mondjad, Dani, te! Hát a testvérem, a Lorenzo kibokáztatta a tesómat is. Magyarul kigáncsolta a Patrikot, a Dani testvérét, és nagyon-nagyon eltört a Patriknak a keze. Nem. Így lefele, így ilyen buborékosban, vagy miben? Várjál, miben? Mi ez? Csob. Mi? Hát így. Ez így mi? Nem tudom. Ja, az a... Hogy hívják? Lefele hajlott a csuklója, szóval, és... Nem tudja felemelni. 3-szor rompant neki is. Most meg fogom verni a Lorenzót. Ha Lorenzo látod azt a videót, meghalsz. És aki ismeri a Danit és a Patrikot, az írjon egy kommentet, aki látja ezt a videót. És ezzel tényleg nem szabad játszani, mert történtek már ilyenek az osztályban, kerültünk már ilyen izékben, és hát igen, most meg megtörtént. Lorenzót biztos intézetbe viszik. 100%. 100%, arra nincsen kétségem, se a Daninak. Szóval ez alig akar. Osztályban nem is tanultam semmit, egész nap dühítve voltam. Vagyis hát ugye az 5. órában, vagy nem, 4., mert a 4. 5. nekem. Neked 5., de nekem 4. És azért, mert 5. órában vagy 4. órában történt ez, és ez majdnem az egész osztály sírt, hát mert még én is, mert hát ember A Janó. meg voltunk hatódva, szóval ilyen még nem történt. És a tanár, Patrik jött harmadikban a jégékhoz, és azt nem is tudtam, hogy harmadikban már ilyen lesz. Mondom, tök jó ez az iskola, meg ilyen. Egyszer azt láttam, hogy a Boti üt engemet, meg a Boti is, a Patrik mindig megvédett, de az is lehet. De most nyárig nem fogja tudni, mert az egész nyárát elbaszta a Lorenzo. És lehet, hogy ma még nem is engedik ki. De én meg nem tudok aludni akkor. Igen. Egész család nem tud aludni. És szerintem az apja meg az anyja se fog hazajönni. Szóval lehet, hogy a Lilivel fog. Vagy a Lili lesz csak ott a 15 éves testvére. Ott alud. Ha megengedi anyukád, ott aludsz. Ja. Vagy hogyha akarsz, aludsz itt is. Nem akkor annyira rosszul vagyok, hogy nem tudok megbeszélni. És 4. órából már nagyon rosszul voltam, 5. órában meg kijöttem az angol órán, mert olyan szar volt, engemet nem küldtek ki, csak kimentem. Mondom, nem tanulok semmit, nem mondtam egy darabot sem. És a Patrikért jöttek a mentők is, mert... És ez nem fake. Ez nem fake. Ez nem fake. Ez igaz? Ez kurvára nem fake. És aki ezen a videón röhög, az meg fogja bánni a Istentől. Az meg fogja bánni. A Lorenzo, tényleg bazd meg, a Lorenzo vissza fogja kapni az Istentől. Tényleg, geci, akkor egyel jobb. És ez nem kamu. Ez nem a Janó is. Igen. A Janó röhögött, egész osztály megsírt. A tanárok ugye hogy hívják? A Blandi néni. Nem a Blandi ja, néni. a Zsuzsa néni. Nem? A Zsuzsa néni is. Aszmás, és is. majdnem Elájult. Egész osztályom, meg a 3-ás engem őt őt vigasztalták. A
a Danit vigasztottak, de ez tényleg nem fake, srácok. Ezzel nincsen szórakozás, vágjátok? Még a Krisz, aki nem is szokott, még ő is jött. És ez nem fake. Hát szórakozzatok vele. Mindjárt lemegyünk a boltba, Dani. Ok. És ha valaki ezt viccenek számít, Kiröhögi ezt a videót, hogy ez történt Patrikkal, az ne várja, hogy aztán a Patrik egész nyáron tudja mozdítani a kezét, az ne várja el. egész nap csak sírtam, mondom, mi lesz a baja. Istenkének imádkoztam, hogy ne legyen baja. Nem tudhatjuk még. Noé is sírt, Oliver is. Ja. Nem volt vicces. Ja, szóval ezt a videót ne röhögjétek ki, és megjött Oliver is, nagyon nagy tapsod neki. Hello! Igen. Fekete ruhában vagyok amúgy. Hát azt tudom. Na, hát ennyi lett volna ez a kis videó. Na, köszönjön el mindenki, na sziasztok! Sziasztok! Na csumi csumi! Én a